Dani gyerekek közel a szóltál. Itt egy 5 éves igazi. Igazi. Igazi, férfi. Tényleg, jól. Hú, és középső csoportos vagy? Mici Mackó. Mici Mackó? És mi a jelent a Szofiban? Vödör. Vödör? Milyen vödör? Falvödör vagy műanyag? Semmilyen vödör. Semmilyen Narancssárga. Azt a mindegy. És melyik ez az a új ének? Elmondod nekünk? Na, még azt írják, hogy te azt nagyon szereted. U-I, átétel valamiten, U-I, U-á, nem valamiten. Mondtam a doktorbának, szerelmes vagyok. Mondtam a doktorbának, szerelmes vagyok. U-I, U-á, átétel valamiten, U-I, U-á. Már látom, hogy nagyon legózni, szereted, mikor apuci játszik a számítógépen, legózol. Szeretnél még valamit mondani? Nem. De én szeretem. De valami ajándékot hoztam azért. Igen, hagyd lássuk. Fű, adott a kampusznak, ő vigyáz ilyen dolgokra. Nekem már remeg a kezem. De jó, De ahogy nem, még a verset is el kell mondani, aztán megígéred, hogy most már tényleg egyedül alszol éjszaka. Vagy megígérted, de úgy látom, hogy nem igazán ütközni be. Ugye? Ne is törődjön. Na, elénekel nekünk a még az Erdő szélén áll egy konyhó, ezüstösen csillogó, öreg bácsi lakik benne, úgy hívják, hogy télapó. Sürög forog reggel óta, várják már a gyereket, sátjában van ajándéka, szívében a szeretet. Alkonyatkor csilingelve, úrnak indul szánkóján, ablakonban kicipőcské, tündökölnek bánhóján. Hogyha alszol, és ajándékot visz neked a térlapó, betakar, mert ágyacskádról lecsúszott a takaró. Köszönöm szépen! Jaj, szívesen. Hát, Tamás.